Miért nem indult el? Ez kicsit drága. Kössika! Igen, Sika, ez most jó volt. Mi van? Én csak váltottam belül az autót. Kifogott. Félig meddig. Na, itt ki fog fölborulni. Muri! Ez nagyon jó mutatott, pont nem volt a képben. Muri van fej mellett. Vagy csak el? Tök jó hangja van, amikor visszaváltasz. Úgy ropog. Jól kezdődik. Ó, Ducky is kicsit megemelkedett. Nem hiszem el, már megint! Én voltam körülre. Hogy álltam vissza a talpra? Jó, magától. Magától visszaáll. Na gyahajts magasság, Muri. Hogy te nem állítottad? Én soha nem álltok semmit. Hát ez a baj. De lejjebben nem nagyon tudod venni a talaptól. Karilla, mi történt? Defekt. Ja? Valakit eltaláltam az egyes kanyarba első kör végén, ott keresztbe állt. Szerintem Máté lehet. Én voltam. Telibe vertem és egyre defektes lett a kerekem. Persze jót harcolunk. Nézem a izét, ja, pont téged nézlek, Sika, mit harcolsz. Muri 2-ből 200 főborult. A Fes már régóta játszik ez a játék amúgy? Aha. Hát ő tavaly elfegyezett, azt hiszem, még a tavalyival játszott velünk, azóta ezzel játszik. Szerintem. Ja. Értem. De most már megértem, én is erre rákattattam. És a formúját utálom. Az a baj, hogy sokat játszol ezzel, utána alig bírod vezetni a szerelf egyet. Tudom. Tapasztaltam. Épp, hogy megkaptam. Igen, láttam tiszta keresztbe. Jaj, Flash is értékelte ezt. Én is. Követtem őket. Nekem olyan a játék, mint a valaki lecsúszni, és akkor ki utána lévő is ugyanúgy lecsúszik. Hát már az ő tempóját próbálod menni. Ez úgy megpróbált föl tápolzni. Ó, Szép volt, Duck. Pont felvettem. Hibázzál már, Fes! Majd most figyeld az egyesre. Bazdmeg, most már megint. mit fogtam meg? Kicsit piszélesítettem. Duki is. Nincs engedélyezve Magyarországon a függedés siker. Neked kéne legjobban tudni. Na, Fes most már. Nyomba a kék villogót, Sika. És csak plusz 3 tizedes volt a köröt Sikával, a rivával. Ezzel már több lesz. Nagyon erőlteted, hogy utolért. Plusz 1-2 az Ectorader. Lassan kört kapok.
Ez pont fölvettem. Nézd, most már hozok rajta. Én meg rajta. Hát, utolsó visszahoztad. helyre. Visszahoztad plusz 8 tizedre. Harmadik szektorod nagyon jó volt. Kibasztál, de... Kicsúsztam. Meg már nem tapadnak a gumik. Megérkeztem sikerre. Jó, hát nem megérkeztem, de... Nekem nagyon elfogynak a gumik. Milyen köridőt mentél, Sika? A legjobb az 50,9. Nekem is. 50,3. 51,2. Jaj. Hát akkor jól le vagyok maradva. Nem bírok már befordulni itt ebbe a kanyarba. Annyira elkoptak. Hú, de másképp vezet fest, mint mi. Atyavilág. Mert Hát például van az a bal törés, ami utána van az a hirtelen jobb, mielőtt ráfordulsz a célegyenesre, ő ott vissza se vágy. Csak átgurul azon a bal-jobban. De akkor ott pont Szent a jobba vált vissza csak. Mi most jön bal kanyar, abban nem vált vissza. Ez jó lett vezető, Sika. egy picit hamarabb vált vissza az ember. Már megúszik a hárja. Abban a pillanatban az első kanyarnál. Ő? Hello! Hello! De sikerült egy 50,8-at menni. Szoba neve? Titok. Dave nem jöhet be, és a jelszó akkor se jöhet be. 100 megabit. Mini. Jó, Mit Ott vagyunk mutkora? csak állnével. A Skid Row én vagyok. úri szegény. Megint nagyon hal vagy. megkajálta. Na most jó? Aha. Igen. Oké. Legyetek már mindig, mert nincs is senki. Nem is ott vagyunk tehát. Beértem mindenki? Elvileg Igen, én voltam az utolsó. Go Compete 11. Egy kis majom.